Torokfájással felveszi a harcot. A torokfájás első jelénynél használja a Strepsils, mely 5 perc alatt enyhíti a fájdalmat, míg kínzó torokfájás esetén válassza a gyulladáscsökkentő hatású Strepfelt. Strepsils, élvezzen minden pillanatot. Az eper és citromízű cukormentes Strepsils már 36 darabos kiszerelésben is elérhető. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg közelorvosát gyógyszerészét. Máthás, bedugult az orra? Választa a Rhinospray Plus-t, az ország első számú piacvezető ospray márkáját. Mindenhol fellélegezhet. A Rhinospray Plus most kedvezményes áron kapható a gyógypatikában. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát gyógyszerészét. Ki rendelt az Emagomról? Én nem tudom. Állj fel, és hadd álljon föl veled, hogy lássák, hogy mekkora. Úgy, így. Ez jó. Mutasd ki. Folyton új kalandokra éhesen. Szeretnél te is egy különleges ízélménnyel gazdagodni? Találkozz Maestro Fox Felix-el, csak a nekiben.